Most már meghallgathatjuk a mai párbeszédeket teljes egészében. A teljes párbeszéd első párbeszéd. 你好， 你好， 您好， 你好， Második párbeszéd. 你叫什么名字？ 我叫王龙，你叫什么名字？ 刘露。 Harmadik párbeszéd. 这是我的名片。 谢谢， 好久不见，你好吗？ 挺好的，谢谢。 Minden egyes lecke végén lesz zárásként egy rész, melynek címe Ismerkedés a kínai kultúrával. Kirakatunk a kultúrából egyes szokásokat, hogy a különbségek egyszerűbben átláthatóak legyenek. Mi lesz ma az ismerkedés a kínai kultúrával részben? Hallgassuk, mit mond Lu professzor. Ismerkedés a kínai kultúrával. Azt hiszem, korábban már említésre is került, hogy bizonyos esetekben Nin Hao használatos Ni Hao helyett. A Ni Hao leginkább azonos korú és társadalmi helyzetű emberek közt használatos. Idősebbekkel való találkozás során Nin Hao-val köszöntünk. A Nin nem más, mint a Nyi udvarias formája, tehát ön maga. A Nin Hao kifejezés tehát inkább formális, megtisztelő. Mára eleget tanultunk. Viszont mielőtt elköszönnénk, feltennék egy kérdést. Hogyan mondjuk kínaiul azt, hogy rég nem láttam? Viszont hallásra, sziasztok, Zaijian! Kínai kulturális híradó. Csentjákó az észak-kínai Henan tartományban található.